Sziasztok! A mai videóban sátorcöveket fogok csinálni. Egy Ray Mills videó lesz ennek az alapja, de itt nem ez lesz a lényeg, hogy én ugyanúgy lemásolom, ahogy ő csinálta, hanem teszek mellé egy kis kommentárt, hogy ő miért úgy csinálja, ahogy. De akit érdekel, az tartson velem. És akkor ugye mi is kell ehhez? Kell ugye egy körülbelül hüvelykúj vastagságú fadarab. Ez száraz fűz, ez pedig most vágtam, ez még nedves. Körülbelül ilyen alkar hosszúságú, ez egy kicsit rövidebb. Nyilván kell hozzá kés, illetve fűrész. Az, hogy milyen hosszú legyen a sátorcövek, azt igazából nincs rá egy mérce. Ez csak személyes vélemény, hogy legyen legalább egy nagy arasznyi minimum méret, de maximum egy alkarnyi. Legyen már szerintem ettől nagyobb cöveket felesleges csinálni, a kisebb meg haszontalan. És igazából ezen a két boton fogom bemutatni, hogy mit és miért csinál Ray Mills, hogy azért hiába ez egy nagyon egyszerű sátorcev, mégis azért mennyi technika meg gondolkodás van mögötte. Az egyik első dolog, amit a videóban meg lehet figyelni, meg amit mindig elmondanak az emberek, ugye ez a hatékonyság. És a hatékonyság azt is jelenti, hogy kalória és időhatékonyak vagyunk, nem csinálunk felesleges mozdulatokat. Ezt a Ray Mills videójában úgy lehet megfigyelni, hogy egyszerre 2 cöveket csinál, tehát nem 4 darab fából farag ki 4-et, hanem vesz egy hosszabbat, és ezt felezi, egyszerre csinálja meg a 2-t. Ez az egyik dolog. A másik dolog, ugye a hegy kialakításánál figyelhető meg, hogy egyrészt szintén hatékonyság, ugye biztonság, és egy kis matematika is van mögötte. Ez azt jelenti, hogy a biztonságot nem kell agyon magyarázni, ugye a teste mellett farag biztonságosan. A hatékonyság azt jelenti, hogy ha megszámolja az ember, egy kb. 5-6 vágással alakít ki egy hegyet. Ezzel szemben mondjuk sok ilyen intuitív ember, hogy ilyen végtelen számú mozgással alakít ki valamilyen hegyet. A matematika mögötte pedig azt jelenti, hogy 3 az a legkisebb síkszám, amivel hegyet ki lehet alakítani. Ugye 2 sík az csak egy vésőt vagy éket tud kialakítani, úgyhogy ő ezért vág 3-at. És ez nagyon egyszerű, hogy fogja az ember ugye a kést, és az átmérő közepéig ugye bevág. A végétől mondjuk ilyen 1-2 átmérő távolságra. Ugye elképzelünk itt majd egy egyenlő oldalú háromszöget, ugye fordítunk rajta, és megint, és kezd kialakulni az élő, még ugye én is már nem vagyok profi, de azért egy kicsit rá kell így tisztítani, hogy szép legyen. És ugye kész egy hegy. Másik oldal ugyanez. És kész. Ez meglehetősen hatékony, gondolom nem kell magyarázni. A másik dolog, ami szintén hatékonnyá teszi, hogy utána megfelezi. Ugye megkeresi a botnak a közepét, ugye ez a mércének a kését használja. Itt van egyszer vége a késnek, itt van még egyszer vége. A 2 bemetszés között nekem 4 újnyi távolság van, úgyhogy körülbelül azt mondom, hogy ez a fele a botnak. És egyszerűen ugye van ez a chest lever grip, ez nekem most egy kicsit útba lesz. Úgyhogy le is veszem. Ugye ez megint csak technika, meg biztonság, mert nagyon kontrolláltan, ugye 45 fokban bemetszi, körbe metszi, és utána ketté hasítja a botot. És itt ugye egyébként be lehet kötni ugye a Moszkvalenszkinek a tri-stickjét, ugye az első faragás az ez a bot végi lekerekítés, vagy ugye a botnak a ketté választása.
Úgyhogy itt van a körülbelül a közepe, és én is elkezdem. Háttérbe szól a népi hangszer. És itt ugyanúgy megjelenik a hatékonyság, mert egyszerre le is van, ugye letörést csinálunk a végére a botnak, illetve utána le is tisztítjuk, úgyhogy meg is van a teteje, hogy ne szállasodjon szét, hogyha beleütjük a földben. És kész, egy. Hát ez már elég pudvás, vannak nem szép a teteje, de értjük a lényeget. És kész van még egy. Ez így ennyi. És itt szokott még lenni egy bónusz lépés, ez opcionális, hogy tesznek rá egy úgynevezett crescent notchot, amit én magyarul ilyen önkényesen csak 7-es alakú bemetszésnek hívok. Ennek egyedül az a célja, hogy a hurkot, amit ugye ráteszünk, ugye a ponyvafeszítő hurkot, azt ne tudjon leugorni a végéről. Ennyi. Akkor még egyszer ugyanez a frissen vágott fával. És utána jön az, hogy Rémész azt mondja, hogy ő csinál hosszú távra belőle sátorcöveket, ugye ez egy gyorsan összeimprovizált verzió, de amit ő csinál, ugye az egyszerűen egy sokkal szebb és arányosabb hegyet rak rá. Utána pedig tűz alatt ugye kiszárítja, megedzi a fát. Ez megint olyan, hogy így a méretarányokkal nincsen instrukció. Úgyhogy én most önkényesen innentől kezdem el ugye ezt a szép hegyet neki kialakítani. Egy ellenőrzés, hogy hogy néz ki. És a hegyére egy tompább élt rak, vagy tompább hegyet rak. Ne törjön el olyan könnyen. Tehát még szépítek egy kicsit így. De már ilyen bumszli. Így nagyjából jó, ez megy a tűz alá, és ő kiszárítja és megedzi. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, remélem, hogy sikerült hozzátenni a Rémész videójához egy kis magyarázatot, hogy miért úgy és ahogy csinálja a sátorcöveket. Úgyhogy köszönöm a figyelmet.